Jézus mondja, békességet adok néktek, az én békességemet adom néktek. Nem úgy adom azt néktek, mint a világ adja, ne nyugtalankodjék a ti szívetek, se ne féljen. Kegyelem és békesség adassék néktek bőségesen az Atya Istentől és a mi Urunk Jézus Krisztustól. Amen. Urunk Jézus Krisztus, köszönjük, hogy minden este magadhoz hívogatsz most minket. Köszönjük a te végtelen nagy türelmedet. Olyan sokszor hallottuk már hívásodat, és olyan sokszor nem vettük komolyan, vagy egyéb hívásoknak engedtünk. Köszönjük, hogy a te szereteted hatókörébe vonz be minket, és a te szereteted melegében megolvadhat a mi kemény szívünk. Áldunk azért, hogy te vagy az élő víznek a forrása, ami életszomjunkat csak te tudod kielégíteni. És köszönjük, hogy azt ígérted, hogy aki ebből a vízből iszik, soha többé meg nem szomjazik, sőt az a víz, amit te adsz néki, örök élete buzgó víznek forrásává lett benne. Így jövünk most mindannyian hozzád. Kérlek, Uram, hogy ez a belőled áradó víz folyjék most rajtam keresztül. Azt hadd halljuk itt, amit te üzensz most mindnyájunknak. Hogy az, aki hirdeti, s hallja itt az igét, adja néked a szívét. Amen. Hallgassunk meg egy hálaadó éneket, amelyik arról szól, hogy hálát zengjünk Jézusnak, mert vérét áldozta, hogy megváltson bűnből, bajból, és hálát zengjünk neki, mert fel is támadott, hogy már mindig néki éljünk. Isten igéjét, amelynek alapján az ő szent lelke segítségével az ő üzenetét hirdetem néktek, a János írása szerinti evangélium 21. részének 15-től 19-ig terjedő verseiben így olvashatjuk. Mikor aztán megebédeltek, ezt mondta Jézus Simon Péternek. Simon, Jónának fia, jobban szeretsz-e engem, mint ezek? Ő ezt mondta neki, igen, Uram, te tudod, hogy szeretlek téged. Jézus ezt mondta, legeltesd az én bárányaimat. Másodszor is szólt hozzá így, Simon, Jónának fia, szeretsz-e engem? Ezt felelte, igen, Uram, te tudod, hogy szeretlek téged. Mondanéki Jézus, őrizd az én juhaimat. Harmadszor is mondotta néki, Simon, Jónának fia, szeretsz-e engem? Elszomorodott Péter, hogy harmadszor is ezt mondotta neki, szeretsz-e engem, és így felelt, Uram, te mindent tudsz. Te tudod, hogy én szeretlek téged. Jézus ezt mondta, legeltesd az én juhaimat. Bizony-bizony, mondom néked, amikor ifjabb voltál, felövezted magadat, és oda mentél, ahova akartál. Amikor pedig megöregszel, kinyújtod a kezedet, és más övesz fel téged, és oda visz, ahova nem akarsz. Ez pedig azért mondta, hogy jelentse, milyen halállal dicsőíti majd meg az Istent. És ezt mondván szólt neki, kövess engem. Tegnap este láttuk, milyen magabiztos volt Péter, amikor nagy csütörtök este Jézus küszöbön álló haláláról beszélt tanítványainak, és megemlítette, hogy mindnyájan el fogják hagyni őt. Péter hevesen tiltakozott, és ezt mondta, Uram, lehet, hogy mindnyájan, de én nem. Kész vagyok veled börtönbe, vagy akár halálra is menni. És még azon az éjszakán szégyenletesen megtagadta Jézust. Igaz ugyan, hogy Jézus szelíd tekintetével találkozott az ő kétségbe esett tekintete, és kimenvén onnan keservesen sírt, de nem tudta, hogy mi lesz a folytatás. Egyáltalán lesz-e folytatása kettőjük kapcsolatának? Lehet-e ezután? Vagy vége lesz most a tanítványságnak, és nem lesz belőle emberhalász soha? Amikor a harmadik napon, húsvét napján az asszonyok üresen találták Jézus sírját, sőt találkoztak a feltámadott Krisztussal,
azonnal a tanítványokhoz rohantak, hogy elújságolják ezt a nagy örömhírt. A tanítványok nem hitték el. Péter volt az egyetlen, aki fölugrott, és rohant ki a temetőbe megnézni, hogy valóban üres-e a sír. Még aznap találkozott ő is, és mindannyian a feltámadott Krisztussal. Jézus köszöntése, hogy békesség néktek, mindnyájuknak szólt. Péternek is. De egyéb nem hangzott el. Még mindig bizonytalan volt Péter, hogy nem kellene megbeszélni azt, ami történt. S vajon szóba áll-e vele azok után Jézus? Mivel nem tudta, hogy mi vár rá, megélni viszont kellett valamiből, visszament halászni. A most olvasott történet így kezdődik, ha az egészet olvastam volna. Ezt mondta nekik, tudnélik a tanítványoknak, Simon Péter, elmegyek halászni. Ők így feleltek, elmegyünk mi is veled. Elmentek azért, és azonnal hajóba szálltak, de azon az éjszakán nem fogtak semmit. Nem embereket halászik tehát a tanítvány, hanem ismét halakat. Visszacsúszott oda, ahonnan Jézus kihívta. Vannak ilyen visszacsúszott tanítványok. És mivel lehetséges, hogy itt közöttünk is vannak, hadd szóljon most először az ige őnekik, és aztán utána térjünk majd vissza Péter alakjához. Mi jellemzi az ilyen visszacsúszott tanítványokat? Az, hogy valamikor ők is kaptak új nevet Jézustól, épp úgy, mint ahogy Péter. Ma is emlékeznek arra, amikor először ismerték föl Jézusban az Isten fiát. Amikor oda kerülve az ő világosságába, rádöbbentek a maguk bűnös voltára. Amikor először lettek bizonyosak abban, hogy minden bűnüket megbocsátotta Jézusért az Isten. Emlékeznek arra, hogy elindultak az új életben. Minden szabad idejüket a gyülekezetben töltötték. Legszívesebben azonnal Jézushoz vezették volna minden rokonukat és ismerősüket. Az életük minden kérdését, pénzügyeket, házassági ügyeket, a munkával kapcsolatos kérdéseiket, mindent Jézus uralma alá rendeltek. Zengett az ének otthon. Elmélyülten tanulmányozták a Szentírást. És az egész életük ragyogott a Krisztusban megtalált örömtől. És mi van ma? Járnak még templomba, de talán már csak egyedül. A párjuk otthon van, a gyerekeik másfelé járnak. Igyekeznek úgy élni, ahogy egy elképzelésük szerinti keresztény embernek kellene, aztán hol sikerül, hol nem. És van sok kedves emlékük. Eszükbe jut egy-egy szép konferenciai ének, emlegetnek régi, ismert igehirdetőket, de sok mindenre érvényes, hogy ma már csak emlék. A zsidókhoz írt levél részletesen ír az ilyen visszacsúszott tanítványokról. Emlékezzetek vissza, mondja nekik, a régebbi napokra, amelyekben miután megvilágosítattatok, sok szenvedésteljes küzdelmet állottatok ki. Amikor egyfelől gyaláztak titeket és nyomorgattak, nyilvánosság előtt meghurcoltak, másfelől társai lettetek azoknak, akik így jártak. De ti a foglyokkal is együtt szenvedtetek, vagyonotok elrablását örömmel fogadtátok, tudván, hogy nektek jobb és maradandó vagyonotok van a mennyekben. Ne dobjátok el bizodalmatokat, amelynek nagy jutalma van. Mert béketűrésre van szükségetek, hogy az Isten akaratát cselekedvén elnyerjétek az ígéretet. Az igaz hitből él, és aki meghátrál, abban nem gyönyörködik a lelkem. De mi nem vagyunk a meghátrálás emberei, hogy elvesztünk, hanem a hitéi, hogy életet nyerjünk. A régebbi napokban a hitük világított, bírták a szenvedéseket, mindent vállaltak Jézusért, most azonban, mintha a meghátrálás jelei mutatkoznának rajtuk. Ezért biztatja őket a Szentíró, hogy mi nem vagyunk a meghátrálás emberei, hanem a hitnek az emberei. Veszedelmes állapot a visszacsúszott tanítványnak a helyzete. Sokféle veszély leselkedik rá. Ha könnyelmű és egy kicsit cinikus, akkor azt mondja, hogy ennyivel beérem. Így sikerült, többre én nem tudok jutni, ez is valami. Még mindig több, mint a teljes hitetlenség.
Ha igényesebb és komolyan gondolkozik, azt mondja, hogy abba hagyom a Krisztus követést. Kiderült, hogy nekem nem megy, legjobb abba hagyni. Ezt akarja az ördög mindig. Hagyjuk abba, nekünk nem megy. Akinek puha a gerince, az azt mondja, hogy próbálok úgy csinálni, mintha komoly keresztjén lennék. És kialakul a képmutatóskodás az életében. Vagy könnyen belekerülhet valamiféle rajongó közösségbe az ilyen ember, ahol azt ígérik neki, aminek a hiánya miatt szenved, örömöt, erőt, feladatot kap, és gellert kap a hívő élete, valamilyen más irányba halad tovább. A visszacsúszott tanítványok mellett is megáll Jézus. Mint ahogy megállt itt ezen a reggelen Péterék mellett, és azt kérdezi tőle, szeretsz-e engem? Mert a visszacsúszott tanítványból pontosan a Krisztus iránti szeretet hiányzik. Az a szeretet, ami volt, ami ma már csak emlék, amire a jelenések könyve azt mondja, hogy emlékezzél meg, honnan estél ki, és térj meg, mert az első szeretetedet elhagytad. Az ilyen visszacsúszott tanítványok mellett is nagy szeretettel, és ezzel a kedvességgel áll meg ma este Jézus, és azt mondja, hogy jöjj az Úr várjád, emlékezzél meg, honnan estél ki, és térj meg. Olyan különös az, hogy Péternek itt ugyanazt a két szót kell hallania, amit a Jézussal való első találkozásakor hallott, hogy kövess engem. Közben évek teltek el, óriási élményanyagot gyűjthetett. Látta Jézus csodát tenni, hallotta a tanításait. Miért kellett megismételni? Mert visszacsúszott. Mert valahol megerkedt. És ime Jézus ilyen türelmes, hogy megismétli a hívást, a legelsőt, amitől függ a tanítvány további élete, kövess engem. Mi az oka annak, hogy olyan sok, viszonylag sok visszacsúszott tanítvány van? Egyszer valaki így mondta, hogy ön az oka. Az ön szeretet, az ön sajnálat, az, ami nagy-nagy öntudatunk, önérzetességünk, egyáltalán minden, ami ön, az azt jelenti, hogy én nagyra nőttem, és beárnyékolom Jézust. Nagyobb lettem, mint Jézus. Úgy szépen észrevétlenül. Minden visszacsúszott Krisztus tanítvány életében egészen egyértelmű az, hogy ők az urak az életükben, nem Jézus. Azt mondják, hogy Jézus, meg azt szeretnék, de gyakorlatilag ők. A legtöbb kérdésben ugyanúgy gondolkoznak, mint a világ, mint a teljesen Jézustól távol élő ember. Úgy és azzal tölti az estéjét egy ilyen ember, úgy beszél másokról, úgy viszonyul a munkához, úgy ítéli meg a szerelem kérdéseit, úgy bánik a pénzével. Itt-ott vannak nyomai annak, mintha Jézussal kapcsolata lenne, de bizony igaz az a mondás, hogy aki félig Jézusé és félig a világé, az egészen az ördögé. És a visszacsúszott tanítványok élete tele van félmegoldásokkal, látszatmegoldásokkal, beszélnek sokat Jézusról, inkább ne tennék, de nem követik őt. Ha követnék, az életük beszélne, és utána lenne hitele a szavuknak is. Ezért mondja Jézus ma minden visszacsúszott tanítványnak, kövess engem. Tudjátok, mire van szükségük ezeknek az embereknek is, testvérek? Arra, amiről tegnap szólt az ige. Arra, hogy tudjanak újra, úgy őszintén, igazán sírni a maguk állapotán, a bűneik miatt. És tudják újra komolyan venni a bocsánatot, és aztán kezdjék el követni Jézust. Ne csak beszélni róla. És én azt hiszem, hogyha ma este oda mernél ülni a párod mellé, és kezdenél beszélni neki arról, hogy az utóbbi években miben vétkeztél ellene, nem ő ellened, te ő ellene. Vagy ha nagyobbak a gyerekek, vagy ott vannak még a szüleid, akkor nekik is erről mernél beszélni, akkor az előbb-utóbb valakinek a szeme megnedvesedne, és az a dugó, ami miatt ki tudja mióta nincs jó ízű, oldott beszélgetés otthon, az talán kilökné ez, Jézus ad erőt az ilyesmihez, és az ő lelke beáradna a szívetekbe, meg a családotokba. De ehhez ez kell. Az, ami Pétert jellemezte a tagadása után, hogy kész volt a bűnbánatra. Merj bocsánatot kérni, merj megalázkodni,
és ezt az önnevű bálványt bátran ledönteni. Jézus azonnal erős lesz, nagy a nő, és megmutatja, hogy milyen békesség van abban a szívben és hátban, ahol valóban ő az Úr. Mert erről szól ez a mi mai történetünk, nincs más megoldás Péter számára, mint visszatérni Jézushoz. Nem véletlen az, hogy ott feszül benne ez a vágy. Húsvétkor ő az első, aki fut meggyőződni arról, hogy igaz-e, amit az asszonyok mondanak. Itt ez a történet írja le a felolvasott rész előtt, hogy amikor a tanítványok fölismerik, hogy Jézus áll a parton, és a csónakkal egyre jobban igyekeznek a parthoz, Péter nem bírja ki, amíg a csónak odaér, beugrik a hideg tóba hajnalban, hogy ő előbb érkezzék Jézushoz, és talán kettesben, négy szem közt valamit még megbeszéljenek. Valami még nincs elrendezve. Jézus szóba áll vele, ő fogja kezdeni, vagy neki kell megszólalni, maga se tudja, hogy mi lesz. De vágyik Jézus után így is, mert csak ott jöhet rendbe az élete. A kérdés azonban az, hogy van-e bocsánat a számára. Mert igaz ugyan, hogy a tekintetük találkozott, és az sokat jelentett, az megfogta a lejtőn ott Pétert, de hát, ha félreértette azt a tekintetet. Szóból élt az ember. Kész-e Jézus megbocsátani neki? Egyáltalán Jézus tanítványa-e még ő? Bizonyos lehet-e a bocsánatban? Azt hiszem, sokan ismerjük József Attilának azt a megrendítően őszinte versét, amelyikben azt mondja, hogy tudod, hogy nincs bocsánat. Hiába hát a bánat, légy, ami lennél, férfi, a fű kinő utánad. És az őszinte vallomást így fejezi be, megcsaltak, úgy szerettek. Csaltál, s így nem szerethetsz. Most hát a töltött fegyvert szorítsd üres szívedhez. Vagy vess el minden elvet, s még remélj hű szerelmet, hisz mint a kutya hinnél abban, ki bízna benned. Amikor az embert a bűneinek a terhe nyomja, valaki olyanra vágyik, aki még bízik benne. Aki azt mondja, hogy ennek ellenére is. Én mégis szeretlek. Aki nem csak a bűnét látja felnagyítva, hanem őt és a maga helyén elhelyezve a bűnét. De olyan kevés az ilyen ember. És bizony vannak helyzetek, amikor átéljük, hogy nincs ilyen ember. Márpedig, ha nincs bocsánat, akkor nincs lehetőség az újrakezdésre, és ha nincs lehetőség az újrakezdésre, akkor nem lehet tovább élni. A bocsánat életkérdés, a szó mindenféle értelmében. Van-e Jézusnál bocsánat Péter számára? Ez a szép párbeszéd, amit olvastunk most az igéből, azt hirdeti nekünk, hogy van. Teljes és gazdag bocsánat, amit Péter félreérthetetlenül meg is tudhat. Három jelét is adja Jézus annak, hogy megbocsát Péternek. Először is azt, hogy újra beszél vele. Ez nem magától értetődik. És egyáltalán nem magától értetődik az, hogyha valaki úgy olvassa a Bibliát, hogy megérti abból Isten Jézus hozzászóló szavát, vagy úgy hallgatja az ige hirdetést, hogy beszél hozzá az Isten. El is felejti, hogy ki volt a közvetítő, el is kell. Isten beleszólt az életembe, szól hozzám az én atyám. Isten szörnyű ítélete mindig az, ha hallgat, ha nem szól valakihez. Örüljünk annak mindig, ha értjük az ő igéjét, és beszél velünk. Péterhez utoljára Jézus közvetve szólt, amikor a kakas kukorékolásról eszébe jutott, hogy mit mondott neki előtte Jézus, amit elengedett a füle mellett, nem vette komolyan. Az felelevenedett benne, és az megtartó erővé vált. De azóta csend van, azóta nem beszélt. Most újra beszél vele Jézus. A másik jel az volt, hogy beszél róla Jézus. Rettenetesen vágyik az ember arra, hogyha valami nagy hibát vétett, vagy egyáltalán valami jelentős esemény történt, mondják meg, hogy jó volt, nem volt jó, észrevették, nem, kár volt, vagy még egyszer így, vagy hogyan. Sokszor úgy rafináltan kiprovokáljuk az emberek véleményét. Itt Péter nagyon érdekelte az, hogy most ezek után mi Jézus véleménye róla. És milyen különös, hogy Jézus úgy beszél róla, hogy nem a bűnéről beszél. Miért nem? Mert az a bűn már nincs. Jézus a megbánt és megbocsátott bűnről soha többé nem szokott beszélni. Ez csak a mi szokásunk, szabaduljunk meg tőle. Aki őszintén megbánta,
annak a bűnét ő megbocsátotta, és az a bűn nincs. Nincs miről beszélni. Egy szóval sem mondja, még csak ennyit sem mond, hogy elnye benje. Mit csináltál te ott? Nem. Az nincs. Nem a bűnéről beszél, róla beszél. Hogyan? Úgyhogy közismertem, Péter volt az, aki mindig mindent mindenkinél jobban tudott. És jobban akart csinálni. Őszintén, lelkesen. És hogy hangzik Jézus kérdése? Simon, Jónának fia, jobban szeretsz-e engem, mint ezek? Ez volt a szíve vágya talán. Nem a rossz vágy. Hogy jobban szeresse Jézus, mint a tanítványok. És Jézus most azt akarja tudatosítani vele, hogy ez így van-e? Mit tart magáról Péter a tagadás után? Még mindig különbnek tartja magát, mint mások? Jobban szeretsz engem. És mit mond rá Péter? Mondhatná azt, hogy Uram, kiderült sajnos, hogy nem szeretlek. Na de ez nem lenne igaz, hogy nem szereti. Ő szereti Jézust. És ő az igazat mondja. Azt mondja, hogy Uram, te tudod, hogy én szeretlek téged. Nem jobban. Szeretlek téged. Akkor elhangzik a második kérdés, hogy valóban szeretsz engem? Ugyanaz a válasz, te tudod, hogy én szeretlek. És akkor harmadszor is. Igazán szeretsz? És akkor elszomorodik Péter. Nem tudjuk, hogy miért. Talán azért, mert elsőre is elhihette volna Jézus. Talán azért, mert itt kapcsolja össze az árulással, három árulás, háromszori kérdezés, nem tudjuk, hogy miért. Elszomorodik. És itt már nem magára nézés, nem bizonykodik, Jézusra nézés. Azt mondja, hogy Uram, te mindent tudsz. Úgy állok itt előtted, mint a röntgen képernyő előtt. Te belém látsz, és keresztül látsz rajtam. Te tudod, hogy én szeretlek téged. Különös az, hogy itt két különböző szót használ a Biblia ősi szövege. Van a szeretetre egy olyan erőteljes kifejezés az Új Szövetségben, ami a odaadó, áldozatkész, önmagát feláldozó, isteni szeretetet jelzi, és van egy olyan szeretet, ami azt a kedves szeretet törekvést jelenti, amire az ember úgy magától is képes. Jézus először az erős kifejezést használja. Úgy szerette engem, Péter, hogy minden bele? Azt mondtad, az életedet adom érted. Adod értem. Úgy szeretsz? Péter a másikkal felel. Mondja, nem, úgy nem olyan. Ez kiderült, hogy úgy nem. De szeretlek. Jézus megint az előbbivel kérdez. Nem olyan nagyon erősen szeretsz? Péter azt mondja, nem. Csak úgy, ahogy tőlem telik, Uram, de úgy igen. És akkor harmadszor már Jézus is ezzel kérdezi. De úgy aztán igen? Úgy igen. Így tehát a múltat elrendezték. De mi lesz a jövővel? És itt van Jézus megbocsátó szeretetének a harmadik bizonysága. Rábízza Péterre az övéit. Legeltesd az én bárányaimat, őrizd az én juhaimat. Nagyon fontos a birtokos személyrag. Jézusé a nyáj. Minden egyes bárány az övé. Ő a pásztor, a jó pásztor, a fő pásztor. De szüksége van bojtárokra. És most Péterre rábízza az ő övéit. Az ember egy kicsit meghökken. Éppen ő rá. Hát aki megtagadta a pásztort, cserben hagyhatja a juhokat. Nem létezik. Miért nem? Mert nem létezik többé Péternek ez a bűne. Ez a bűn nincs. A tagadás megbocsátatott. És most idézhetnénk azokat az erőteljes képeket a Bibliából, amik mind arról szólnak, hogy amikor Isten megbocsát egy bűnt, akkor ezt mondja, hogy eltöröltem álnokságodat, eltapossa a mi vétkeinket, eltöröltem álnokságodat, mint felleget és mint felhőt bűneidet. Ha vétkeitek skarlátpirosak, hófehérek lesznek, háta mögé veti a mi vétkeinket és a tenger fenekére, érdemes lenne mindegyik képet kibontani a maga erőteljességében. Ilyen teljes az isteni bocsánat. Hiszed-e ezt? Van bocsánat. Tudom, hogy van bocsánat.
Mert Jézus az, aki bízik abban is, aki megtagadta őt. Mert ő közben megbánta a tagadást. Ő pedig a megbánt bűnt megbocsátotta. Ha a Bibliának ezt az üzenetét végig gondoljuk és komolyan vesszük, akkor viszont egy sereg kérdés támad bennünk. És tegnap este, amikor beszélgettünk itt a fiatalokkal, ezek közül a kérdések közül a legfontosabbak sorba előjöttek. Nem gondoltam arra, hogy mind ide hozzam őket, de olyan szépen összeállt ott egy sor, hogy mégiscsak hadd mondjam el a 7 legfontosabb kérdést, ami ilyenkor szinte minden alkalommal fölmerül. Amikor erről a radikális örömhírről van szó, hogy Isten minden megbánt bűnt tökéletesen megbocsát. Az első kérdés az, hogy nem fogja zavarni később mégis Péter szolgálatát, hogy ő megtagadta Jézust. Hát a többiek csak elfutottak. Ő meg ott volt ugyan, bár ne lett volna, mondhatja az ember, és megtagadta. Hát hogy fog ő később prédikálni? Hát ez kiszivárog, megtudják róla a bűnét. Legjobb lenne elmenne más pályára. Ilyen múlttal nem lehet a bocsánatról prédikálni. Csak ugyan nem lehet. Sokakat megkötözám ez, megbénít, amikor azt mondják, hogy jaj, most én mondjam nekik, mikor tudják rólam, hogy én is azt csináltam korábban. Egy szabadult alkoholista beszélhet a józanságról, Isten szeretetéről iszákosoknak? Beszélhet bizony. És mondja el nekik nagy meggyőződéssel és nagy szeretettel, hogy mely nagy dolgokat cselekedett az Isten az ő életében. Hogy ne beszélhetnek? Hiszen az egy más ember már. Hallottuk az igét néhány napja, hogy aki a Krisztusban van, új teremtés az. A régiek elmúltak, ímé újjá lett minden. És ezt Péter olyan nagyon komolyan vette, hogy amikor egy alkalommal prédikált, a sokaságnak ezt mondotta, ti pedig azt a szentet és igazat, vagyis Jézust megtagadtátok, és kívántátok, hogy a gyilkos embert engedjék el néktek, tudnélik Barabbást. Ki tagadta meg a szentet és igazat? Simon Péter. Na de az már a múlté, az meg van bocsátva. És ő most jó lelkiismerettel és nagy felelősséggel mondhatja a többieknek, akik szintén megtagadták, hogy ti a szentet megtagadtátok, hogy ők is bűnbánatra jussanak és bocsánatot kapjanak, mint ő. Ne engedjük, hogy az ördög bénítson minket a megbocsátott bűneinkkel. Komolyan kell vennünk, hogy azok nincsenek. Ha azt mi őszintén megbántuk, higgyük, hogy megbocsátottak. A második kérdés. És ha találkozunk a régi bűneink következményeivel, például velünk egy fedél alatt élnek régi, gonosz, kegyetlen életünk áldozatai, akkor mi van? Ez sem jelenti azt, hogy a bűnünk megvan. Ha a mi bűnünk megbocsátatott, az nincs. És akkor mit csináljunk a következményeivel? Azok legyenek jók arra, hogy nagyon mély alázatban tartanak minket, hogy emlékezünk arra, hogy honnan hozott ki minket Isten, hogy iszonyodunk a bűntől, hogy ehhez hasonlókat kövessünk el, és egyfolytában hálát adunk neki, hogy ezt a nagy csodát, a szabadítást, az újjáteremtést véghez vitte az életünkben. Harmadik kérdés. Nem kell azért mégis vezekelnünk, szenvednünk a bűneink miatt, hiszen úgy tűnik, hogy az ember a bűn magvetésének bizonyos rossz gyümölcseit le kell, hogy arassa. Ez nagyon fontos kérdés, és a Bibliának erre különös és világos tanítása van. Ez pedig az, hogy kétféle büntetése van minden bűnünknek. Egy örökkévaló és egy itteni. Az örökkévaló büntetést mindenestül és feltétel nélkül elengedi Isten, amikor mi Jézus vérének érdemében reménykedve tőle bocsánatot kérünk. Az itteni büntetést lehet, hogy el kell szenvednünk. Például megvan írva, hogy paráznák nem örökölhetik az Isten országát. Mindenféle házasságtől és paráznaság kizárja az embert Isten országát. Amikor valaki egyszer sírni tud a maga házasság törései miatt, és hittel elfogadja Isten bűnbocsátó kegyelmét,
megszűnt ez az akadály, nincs többé emiatt kizárva az Isten országából. De itt azért sokan tudják róla, hogy milyen volt az élete. Esetleg néha egy-egy epés megjegyzést mondanak, és az fáj. Vagy ami még rosszabb, a gyerekei látták, és őket is föllazította ez erkölcsileg. Esetleg ők is ezt csinálják majd. És ezt valahogy ki kell védeni, meg kell előzni. Ez egy olyan feladatot jelent, ami nem lett volna, ha az illető nem parázna. Ez az itteni következménye. Erre érvényes az, hogy amit vet az ember, azt aratja is. De a megbánt bűnt Isten megbocsátotta. Nem zár ki az üdvösségből. Itt viszont lehet, hogy le kell aratnom bűneimnek a rossz termését. Isten kegyelme olyan nagy, hogy nagyon sokszor még erre is kiterjed. És az itteni következményeket is semlegesíti, és ettől is megszabadítja az embert. Ismerek olyanokat, akik tönkreitták a vesélyüket vagy a májukat, és az újjászületésükkel még egészséget is kaptak Istentől ajándékba. De nem feltétlenül. A kettő különbségét viszont világosan kell látnunk, azért, mert csak így értjük, hogy a Biblia azt mondja, hogy nem a mi szenvedéseinkért bocsát meg nekünk Isten. Mi hiába vezekelnénk, azért nincs bocsánat. Bocsánat csak a Krisztus szenvedéséért van. A mi szenvedésünk esetleg következménye a mi bűnünknek, amit alázatosan hordozunk. A negyedik. Akkor tehát lehet szabadon vétkezni, hogyha Isten ilyen gazdag a megbocsátásban. Megvallom, megbocsátja, elkövetem, megvallom, megbocsátja, szóval ebből áll a hívő élet. Nem ebből áll a hívő élet. Mert aki egyszer tudott már sírni a maga bűnei miatt, és így élte át, hogy Isten még neki is, még azokat az ocsmány bűnöket is megbocsátotta Jézusért, azt ez a bocsánat nem a vétkezésre szabadítja föl, hanem arra, hogy iszonyodik a bűntől, és ragaszkodik Istenhez, és hálás neki azért, hogy megbocsátott. És ez a bocsánat ténylegesen erőt ad az újjászületett embernek ahhoz, hogy ne legyen a bűn a rabja, és ne a test kívánságának engedjen, hanem a léleknek, ahogy ezt az ige mondja. Többnyire addig bizonytalan ebben az ember, amíg nem jutott el oda, hogy egyszer igazán sírt, és aztán felszabadult, és megkapta a bűnbocsánat ajándékát. Attól kezdve messze kerüli mindazt, ami őt Istentől elválasztaná, vagy amivel ő Istent megszomoríthatná. Mert, és itt már nagyon közel vagyunk a mai igénkhez, átminősült az Istennel való kapcsolata. Itt most már egy szeretett kapcsolatról van szó. Jézus szereti Pétert, Péter szereti Jézust. Hát Péter nem azon fog gondolkozni, hogy hogy vétkezhet ellene, hanem mindent megtett azért, hogy soha többé ne ismétlődjék, amit az Úr olyan nagy szeretettel megbocsátott. Ebből jön az ötödik. Szóval akkor nem is ismétlődik? Tehát a bűnbocsánatot nyert, az újjászületett ember nem vétkezik többé. Dehogy nem. Amíg ebben a testben vagyunk, addig sajnos mindig megvan a lehetősége annak, hogy vétkezzünk. Akkor mi a különbség? Az egyáltalán nem hívő ember vétkezése és a Jézus tanítvány, a hívő ember vétkezése között. Az, hogy Jézus tanítványa nem akar vétkezni. Ha mégis vétkezett, az fáj neki. Nem akar együtt élni a bűnével. Megy és megvallja, lemondva a szégyen takargatásáról, és néha nagyon kellemetlen ám bűnt vallani. Hiszi azt, hogy erre is bocsánatot kap. És utána még inkább kerüli messze azt, amivel újra megszomorította az ő urát. Valaki így mondta egyszer találóan, a hitetlen ember életében a bűn menetrendszerűen következik be, a hívő ember életében baleset. És azért elég nagy különbség. Hogy megvan az idő, indulnak a vonatok, érkeznek a vonatok, és ez mindig minden nap így van, és ez természetes, ennek a szellemében rendezkedünk be, vagy pedig megy normálisan az élet, az engedelmes, a Krisztusban hívő élet, és egyszer csak baleset történik. Mert engedetlen volt valamiben a hívő ember. Ami bűnünkből egyszer kell megtérnünk, az engedetlenségeinkből meg sokszor. Valahogy úgy, ahogy Jézus mondotta, lábmosás
történetében a tanítványoknak, aki egyszer megfürdött, annak nincs másra szüksége, csak hogy a lábát megmossa. Ti már tiszták vagytok, mert az én beszédemet befogadtátok, de lábat mosni akkor is kell. Egyszer megtérni a bűnből, tehát abból, hogy én Istentől függetlenül akarok élni, és utána valahányszor engedetlen leszek, mert sajnos ez előfordul, megtérni az engedetlenségből. A hatodik. Jézus tanítványának lenni azt jelenti, hogy akkor mindent el kell hagynia az embernek. Valaki olyan kedvesen kérdezte, hogy mindent, ami addig érdekes, értékes, szép volt, teljes lemondás a tanítványság. Péternek itt most már semmit nem szabad csinálnia. Csak mindig ott ülni Jézus lábainál, vagy követni őt és tenni, amit parancsolt. Ne felejtjük el az alapállást. Jézus szereti Pétert, Péter szereti Jézust. És minden ezen belül történik. És a szeretet kapcsolaton belül minden átminősül. És ott egészen újfajta törvények lépnek működésbe. Gondoljuk el, hogy valaki nagyon szereti az idős édesanyját. Meglátja az utcán egy teli szatyorral. Mi az első mozdulata? Kiveszi a szatyrot a kezéből. És segít neki. Miért? Mert így nevelte? Lehet, hogy azért. De sokakat nevelnének, így mégse veszi ki az anyja kezéből. Hát akkor miért? Azért, hogy lássák a szomszédok, hogy milyen jó gyereke van. Eszébe se jut. Miért veszi ki a szatyrot? Fog kapni egy tízest érte? Ugyan már. Kap egy puszit? Puszit anélkül is kap. Hát akkor miért? Mert az édesanyja is segít neki néha. Nem, hát nem üzlet ez. Szereti. És ez elég? Elég. Csak ez elég. Mert csak így fogja tudni minden alkalommal, amikor arra szükség van, igaz szívvel kivenni, és nem fog elfáradni bele. Most a szó átvitt értelmében is értjük a szatyrot. Vagy, amikor én feleségül vettem a feleségemet. Most attól kezdve én már nem udvarolhatok egyetlen kislánynak sem. Nem. És ez szörnyűség. Hát erre vártam, hogy végre összekerüljünk, együtt éljünk, hogy neki udvarolhassak minden nap. Ne kelljen messzéről oda menni hetente egyszer vagy kétszer, együtt lehessünk. Hát ez nem tragédia, hogy sok mindent nem szabad. Eszembe se jut. Miért? Mert szeretjük egymást. És ez minden fölöslegessé tesz, ami zavarja ezt a kapcsolatot. És készíteti az embert arra, hogy bármiről lemondjon ezért, mert ez nagyon fontos. Ha szabad valami ilyennel még szemléltetni, amikor még ifjúk voltunk és bohók, a házasságunk elején az egyik pulóveremet fölvette. Nagyon jól állt neki. És örültem, hogy használja, és milyen érdekes volt, hogy közösen használunk egy pulóvert. Na most mondhatná valaki, hogy hát ezért nősüljön meg az ember, hogy a pulcsiját is más hordja el? Hát szeretem. Örülök, hogy tetszik neki. Ő hordja el. Ha akarja, nem veszem fel többet. Ha az az egy van, akkor sem. Senki nem kényszerít rá. A szeretetből természetesen következik. Jézus szereti Pétert, Péter szereti Jézust. És ezért Péter mindenről kész lemondani Jézusért. Ha Jézus ezt nem mondja neki külön, akkor is belülről jön már ez az indítás, nem külső parancsa. Mert mindennél többet ér neki az, hogy Jézussal összetartozik, hogy kölcsönösen szeretik egymást, és ezért Péter messze kerüli azokat a bűnöket, amikkel Jézus megszomoríthatná, és ha mégis előfordul ilyen, oda megy hozzá, és megbánja, és Jézus megbocsátja, és 70-szer is megbocsátja. Miért? Mert Jézus szereti Pétert. És Péter nem él vissza ezzel a bocsánattal. Miért? Mert Péter szereti Jézust. Ezen a szereteten belül minden egészen más, mert az ember más. Péter először a csónakját adta oda Jézusnak, aztán a bűneit, aztán a trónust az életében, legyen Jézus a király, odaadta neki a lelkét, odaadta neki a testét, mindenét. Mert amikor a Néóféle keresztény üldözésben, 64-ben őt is kivégezték a hitéjét, akkor Origenész egyházatja följegyzése szerint saját kérésére fejjel lefelé feszítették keresztre, mert azt mondta, nem méltó arra, hogy úgy halljon meg, ahogy az ő mestere. Miért?